Sziasztok! Ebben a videómban be fogok mutatni nektek egy oldalt, ami olyan, mint egy CSGO Crash, de annál szerintem sokkal jobb, mivel alapból kezdtek 1 vagy 2 dollárra, nem emlékszem pontosan, hogy mennyivel. És ennek a weboldalnak a neve nem más, mint society.gg, link a leírásban, ha valakinek kell. És ezen az oldalon tulajdonképpen ugyanúgy felmegy a számláló, és én azt ajánlom, hogy használjátok azt a taktikát, amit én most is használok, hogy auto-cash out-nál beállítod, hogy 1,5-nél azonnal vegye ki, és betnél, hogyha kezdő 1 vagy 2 dollárra játszol, akkor 0,100-zal játszál. Én azt ajánlom, de én most, mivel elértem már ilyen nagyra úgymond, én egyekkel játszok, ugyanis így olyan 500, hát olyan fél banánokat kapok, és egy banán az 1 dollár, ugyebár, vagy 1 euró, nem emlékszem, és hát ja, amit látjátok, elég szép kis profitot lehet innen csinálni. Van még egy taktika, ami nagyon profitos lehet, viszont nagyon riszki is, és simán megtörténhet, hogy azonnal elbukod mindenedet, az pedig az, hogy all-inozol, és kiszeded 1,20-nál, 1,30-nál. Olyankor rengeteget kaphatsz, viszont nagyon könnyen ellúzolhatod az egészet, én ezt kétszer megtettem sajnos, mert kijöhetnek olyanok, hogy 1,8-ak, vagy akár 1-nél azonnal bekressel, úgyhogy az ilyeneket nagyon nem ajánlom, ezt a taktikát, ez a legrosszabb tulajdonképpen. Van még az a taktika is, hogy ami tulajdonképpen nem lúzolhatsz vele, az, hogy 1,1-nél azt hiszem 0,010-nél azonnal vegye ki, de az rohadt lassú. Egyik barátom csinálta, és iszonyatosan lassú volt, tehát igazából azon nagyon nehezen lehet profitálni, de lehet. Úgyhogy ja, én például közben így csinálgatom a kis taktikámat, most már 10 felett vagyunk, ilyenkor most majdnem 2 dollárt beraktam, csak hogy egyenlő legyen, és ne legyenek itt mindenféle csúnya számok. Úgyhogy ja, 1,9-el benn vagyunk, másfélnél kiveszi, és ez tulajdonképpen majdnem, hogy egy banánt ad nekünk. Sőt, igen, majdnem egy banánt kapunk pluszba, úgyhogy be is rakjuk 1,730, és tulajdonképpen ennyi. Itt tudtok, ja, amit még el szeretnék mondani, hogy mindig tűzzetek ki magatoknak egy célt, mert különben elbukjátok mindeneteket. Nekem például a célom az most egy AK vulkán erről a website-ról, ami elég jól jönne, ingyen egy AK vulkán. Úgyhogy ja, ha tetszett a videó, dobj egy lájkot, és ha nem akarsz lemaradni a többiről, iratkozz fel. Sziasztok!